I've never really been the one who's worried, always been the one who's keeping it cool. Sziasztok, üdvözlünk a Hungarian Nomads csatornán! Ezúttal egy új országból jelentkezünk nektek, ami a legdélebbi pontja a mi utazásainknak így a mostani időszakban. Peruban járunk most. Tegnap érkeztünk éjszaka, el is foglaltuk a szállást. Mi a Magdalena del Mar negyedben szállunk meg, amiről azt érdemes tudni, hogy ugye amikor meggooglizzatok Limát, akkor azt fogja feladni, hogy szálljatok meg Mirafloresben, ami tényleg nagyon szép része Limának, mi is meg fogjuk nem sokára nektek mutatni, viszont a drágábbik része is. Magdalena del Mar viszont ugyanúgy az átlag dolgozó emberek lakják, csöndes környezet és sokkal megfizethetőbb, ezért választottuk mi ezt. Amit pedig itt mögöttem láttok, az a csendes óceán, amit most láttunk először Sommal mind a ketten, úgyhogy ez egy óriási élmény nekünk. De nektek is meg szeretnénk mutatni, úgyhogy menjünk is közelebb. The kind of guy who chill while others hurry. I didn't know that I've been the fool. I've been telling lies about something real, but I know love is based on honesty. Kept thinking how real love should feel, knowing that it's not just you, it's me, 'cause I was made to be free. Lima egyébként az Andok hegyvonalat része, illetve az Andok lábánál fekszik. Ez mégis egy sivatagi város, méghozzá a világon a második legnagyobb sivatagi város Kairó után. Így, amit itt észrevehető zöld területek itt végig, ahol sétálunk, ez mindenképpen a városnak az érdeme, hiszen ők tartják karban, illetve ők gondozzák ezeket a növényeket. I am made to be free. I am made to be free. Well, I am made to be free. Been thinking about myself and myself only. I've been like that since I was a kid. I've always put my feet wherever I want to. Before I saw who I could be. Egy kis séta után át is értünk ide Mirafloresbe, amit ahogy említettem, ez a legmenőbb negyede Limának. Ahogy mögöttem is talán látszódik, tele van ilyen nagyon magas, modern épületekkel, illetve maga a név, az, hogy Miraflores, ez onnan ered, hogy ez két szó összetétele, Mira és Flores. A Mira azt jelenti spanyolul, hogy nézd, vagy lásd, a Flores pedig virágot. Tehát, hogy nézd, itt vannak a virágok, és egyébként erre különösen nagy figyelmet is fordítanak itt az itteniek, hogy nagyon sok színes park van, nagyon sok virágot ültetnek, hogy ez az egész környezet minél szebb lehessen. Meg is érkeztünk a Kennedy Parkban, ami az egyik leghíresebb és legnagyobb parkja Mirafloresnek. Többek között annyit érdemes tudni azon kívül, hogy ez a központi helye nagyjából Mirafloresnek, hogy túlszaporodtak itt a macskák, amiket egyébként itt nagyon szívesen is látnak, és bármerre nézzünk, nagyjából legalább 4-5 macskát lehet látni itt szanaszét a virágok, illetve a fák között. Most pedig itt a parkban megkóstoljuk Dél-Amerika egyik leghíresebb édességét, a churros. Was asking how real love should feel, knowing that it's not just you, it's me, 'cause I was made to be free. Ahogy látjátok is, illetve ahogy mutattuk nektek, Miraflores eléggé egy ilyen felkapott menő negyede Limának. Természetesen Limában is megvannak azok a részek, amik ez a nem annyira érdemes oda menni kategória, de amin mi keresztül jöttünk, ugye Magdalena del Mar, San Isidro és ugye Mirafloresnek a része, ez abszolút az érdemes felfedezni kategória. Ami miatt egyébként ez ennyire ilyen felkapott rész lett, az, hogy annak idején ide a gazdag európaiak költöztek be, és azóta is gyakorlatilag megőrizte ezt a modernebb európai stílusát. I am made to be free. I am made to be free.
that's my choice. What I need to be free. Still thinking how real love should feel when I know that it's not about you, just me. A tegnapi majdnem 20 km-es séta után hazaértünk, aludtunk egyet, és most reggel bejöttünk ide a történelmi belvárosban, ahol gyönyörű építészeti stílusban megépített régi épületek vannak. Többek között itt a Plaza de Armas mellett a limai katedrális, ami mögöttem látható, amit még Francesco Pizarro is segített megépíteni a maga idejében. Illetve itt a maga a tér, a Plaza de Armas arról híres, hogy 1535-ben itt alapították meg akkor még az úgynevezett királyok városát, majd 1821-ben itt kiáltották ki a Perui köztársaságot is. Ahogy Somi is említette, a Plaza de Armas és környéke, ez a történelmi belváros nagyon fontos része Peru történelmének. Ez volt egyébként az első közterületük. Épp ezért gondolhatjuk, hogy mennyire régi történelmi ez a rész. Ahogy mögöttem is láthatjátok egyébként, az építészeti stílusban is megjelenik. A faberakásos teraszok, ezek nagyon jellemzőek itt Peru belvárosára, ez egy ilyen tipikus perui építészeti dolog. Illetve egyébként többek között emiatt is Peru belvárosa megkaphatta az UNESCO-tól a világörökség részének járó díjat. I am made to be free. Láthatjátok a San Francisco templomot, ami a koloniál építészeti stílusnak az egyik nagyon kiemelkedő műve itt Peru belvárosában. Illetve, ami miatt ez még különleges és turisták számára nagyon kedvelt helyszín. Lényeg a lényeg, hogy 1808-ban több mint 30 000 embert temettek itt el az alagsorban, a katakombákban, itt a templom alatt, amiket egyébként alapesetben meg is lehet tekinteni. A belépő az nagyjából ilyen $3 környékén van. I am made to be free. A mai utolsó állomásunk a mögöttem látható Bolívar Park, vagy úgy is ismerik, mint a Kongresszus tere, hiszen a mögöttem látható nagy fehér épület a perui parlament. Egyébként a tér még arról is nevezetes, hogy a 16-18. század között itt működött leginkább az inkvizíció, ez volt az inkvizíció tere. És a név pedig Simón Bolívar, valószínűleg már ismerősönség a kolumbiai videóinkból, hiszen ugye ő volt az a politikus, aki Dél-Amerika több országában, Venezuelában, Kolumbiában, Peruban, Chilében, Ecuadorban tevékenykedett annak érdekében, hogy ezek az államok megszabadulhassanak a spanyolok elnyomásától és szabad független államokká válhassanak. Köszönjük, hogy velünk tartottatok a limai városnézésre, őszintén szólva nekünk ez sokkal jobb élmény volt, mint mondjuk Medellín volt az előzőekben. Nyilván mi egy szemszöget látunk a saját szemszögünket, de nekünk ez abszolút pozitív volt. A legközelebbi adásban egy nagyon-nagyon különleges helyszínről fogunk nektek már jelentkezni. Én nagyon-nagyon várom, az egyik gyerekkori álmom volt eljutni erre a helyre, úgyhogy remélem akkor is velünk tartotok, addig pedig kövessetek minket YouTube-on, Facebookon vagy Instagramon is. Köszönjük, hogy itt voltatok, sziasztok!